Na, sziasztok srácok! Tudom, hogy már nagyon rég volt videó, de itt van velem az egyik barátom. Bemondhatom a neved, vagy nem akarod? Fogyatékos a nevem, sziasztok, fogyatékos vagyok. Magyarul Kristóf, igen. És Szóval hát igen. most megmutatja nekünk azt, hogy mi van akkor, hogyha hát baszogatja a Sebastiánt. Nézzük. Szóval én elnézést tudom, de én Squid Gamer-s vagyok. Hogy mersz így rólam beszélni, ha? Ha? Nem szégyelled magad? Fogyaték. Takarodjál, úgy, takarodj. Jó napot! Sajnos nem sikerült lecsapni azt a szart. Nem tudom a játék nevét. Igen, É, Uram! Megbeszéltük már, hogy nem ezt szabad tennie. Én pofozom felőtt, nem ön engem. Amúgy az ott micsoda? Dék az ott mi? Igen, láttuk a hajadat, nem kell mutogatnod. hova repültél? Én Itt szia, vagy. itt vagyok. Uram, kérem, most már kezdjen el viselkedni. Szóval, itt a pénznyereménye, odaadnám. Jó, elmegyek, jó? Tudja mit, uram? Elmegyek, mert ön egy idegbeteg állat. Viszontlátásra. Oké, na hát srácok, ennyi is volt már a videó. Köszönjük, hogy megnéztétek. Cső.